Szeretett testvérek, fennállva hallgassátok meg azt az igét, melynek alapján Isten üzenetét szeretném hirdetni közöttetek. Meg van írva Máté evangéliuma 5. részében, a következő boldog mondásban. Boldogok a szelídek, mert ők öröklik a földet. Ez Istenünk szava. Foglaljunk helyet. Szeretettel köszöntelek benneteket, testvérek, sokféle útról érkezünk meg, örömökkel, hálaadással a szívünkben, vagy éppen gyásszal, emlékezéssel, mindannyian azért vagyunk itt, és azért imádkozunk, értetek, önmagunkért, egymásért, hogy halljuk az Úr szavát egészen személyesen. És így haladunk hétről hétre a boldog mondásokban, ahogyan Jézus tanít minket a boldogság útjára. A gyerekkoromban olvasott indián regények jutottak eszembe, amikor ezt a soron következő boldog mondást elolvastam. Különösen azok a jelenetek, amikor a főhős megpróbál befogni egy vadlovat, és nyereg nélkül fölpattan a hátára, és eleinte a folyamat első fázisában ez a vadló mindent megtesz azért, hogy ledobja a hátáról a lovast, és ennek érdekében rúgkapál, vadul fújtat, és próbál kiszabadulni ebből a kellemetlen helyzetből, de végül beadja a derekát, lecsöndesedik, és elfogadja a lovasát, és megszelídül, és irányíthatóvá válik, és engedelmessé válik. Jézus azért jött, hogy minden vadságunkból, a szívünk minden vadságából meggyógyítson bennünket, és megszelídítsen bennünket. Az engedetlenségeinkből, az önzésünkből, irigységünkből, bálványimádásból, megáltalkodottságból, csökönyösségből, keményszívűségből, indulatosságból. Jézus azért jött, hogy mindezekből lecsöndesítsen, megszelídítsen, hogy az engedelmesség útjára vezessen bennünket, és az Isten országának a titkait megossza velünk. Ezért vagyunk most itt a templomban az úrvacsorára is készülve, mert engedtünk az ő hívásának, és szeretnénk, hogyha ő megszelídítene bennünket, és fogékonyak lennénk arra, hogy hogyan akar ő a vadságból, a vadszívűségből, az elvadultságból az engedelmesség útjára vezetni bennünket, a szelídség útjára terelgetni. És olyan jó azt látni, hogy Jézus nem ránk förmed, nem ilyen módszerekkel él, nem fenyegetőzik, nem érzelmi zsarolást alkalmaz annak érdekében, amit az előbb mondtam, hanem ennél sokkal erősebb, sokkal hatékonyabb eszköz van a kezében, és ez a szelídség. Ez Jézus szelídség, amellyel hívogat most bennünket. A szelíd Jézus Krisztus tehát ezt mondja nekünk most, ezen a reggelen, boldogok a szelídek, mert ők öröklik a földet. Engedjétek meg, hogy 3 üzenetet hadd hozzak ennek kapcsán elétek. Az egyik így hangzik, Isten országának a rendje a szelídségen alapul. Ez a megalapozás az Isten országának a szelídség. A második, hogy önvizsgálatra hív bennünket az úrvacsorára készülve, és ezt a kérdést hozzálénk, hogy miből kell most megtérned. Most nem a nagy életfordulást értjük megtérés alatt, bár azt is hozzátehetjük, vagy hozzátgondolhatjuk, hanem hogy az életünk különböző területein miből kell visszafordulnunk, miből kell megtérnünk, hogy a szelídség útján járhassunk. És a harmadik pedig az ígéret, amit Jézus hozzáfűz, hogy boldogok a szelídek, mert ők öröklik a földet. Mit jelent ez? Tehát ezt a 3 fogjuk megnézni. Az első tehát így szól, Isten országa rendje, alapvetése a szelídség. Káin óta tudjuk, Káin gyilkossága óta tudjuk és éljük, és tapasztaljuk, hogy az erőszak, az erőszakosság kultúrája meghatározó az embervilágban. Nagyon sok területén jelen van az életünknek, és nem csak távol tőlünk, hanem bizonyos formákban a mi életünkben is ott van az erőszak, az erőszakosság. Az erősebb mindig lenyomja a gyengét, a hatalmas legyőzi a gyámoltalant, az uralkodó kizsákmányolja a kiszolgáltatottat, és még ráadásul az ember annyira szerepet játszik, mint ahogy Káin is teszi, hogy amikor kérdőre von Isten, hogy hol van a te testvéred, akkor Káinnal együtt sokszor ezt mondjuk, hogy hát őrizője vagyok én az én testvéremnek. Idáig is el tudunk jutni az erőszakosságban, hogy még meg is magyarázzuk és elutasítjuk a felelősséget. És ma október 6-án talán azt sem kell túlságosan sokáig részleteznem, megcsetelnem, hogy ezt mi magyarként hogyan éltük meg, illetve őseink hogyan élték meg, hogy az erősebb hatalom kivégzi a gyengébbet. Elteszi az útból, félretakarítja. Ez is az erőszak kultúrája. És ugyancsak jellemző a világunkra az is, amit nap mint nap tapasztalunk itt Magyarországon is, ez az adok-kapoknak a kultúrája, attitűdje,
hogy be vannak készítve a jól időzített csapdák és bombák a közéletben, most nem akarok példát mondani, de hogy mindannyian tapasztaljuk ezt, és azok a megfelelő pillanatban előkerülnek, a csapdák csapódnak, a bombák robbannak, azért, hogy az emberek a saját érdeküknek megfelelően tudják ezt a helyzetet használni, és a másikat, az ellenfelet vagy ellenfélnek véltet ellehetetleníteni. És ott van természetesen mindezeken túl a kizsákmányolásnak az attitűdje, nem csak az emberek közötti kapcsolatban, hanem a természet felé, a teremtett világ felé, és abban is ezt tapasztaljuk Káin óta, illetve a bűneset óta még hamarabbtól, hogy ez az erőszaknak a kultúrája, és ha mindezt végig gondoljátok velem, akkor azt fogjuk mondani, hogy ez éppen a szelídség ellentéte. Mindaz, amiről eddig beszéltünk, ez a szelídség ellentéte. És ebbe a világba, a szelídség erényét, értékét elfelejtett világba érkezik meg Jézus, és simul bele nagyon, nagyon szelíden, ahogyan csak ő tud megérkezni, nagyon szelíden megszületik egy rendkívül egyszerű szálláshelyen, tulajdonképpen kitaszítottként, elutasítottként, nagyon szelíden, alázatosan éli végig az életét, nagyon szelíden megy a keresztre a bűneinkkel, nagyon szelíden imádkozik még a keresztről is az őt gyűlölőkért, leköbdösőkért, hogy bocsáss meg nekik, mert nem tudják, mit cselekszenek, és ebből a szelídségből születik meg a diadalmas győzelmi kiáltás, hogy az élet győz a halál fölött. A Királyok első könyvében olvasunk Illés prófétáról, és ezt juttatta eszembe Jézusnak a szelídsége, ahogyan ő találkozik Istennel, amikor fölmegy a hegyre, és keresi az Urat, és különböző természeti jelenségeket lát. És ezt olvassuk ott a 19. részben, amikor a szélben, a földrengésben és a tűzben nincs ott az Úr. A földrengés után tűz támadt, de az Úr nem volt ott a tűzben. A tűz után halk és szelíd hang hallatszott. Illés ebben a halk és szelíd hangban találkozik a mindenható Istennel. És mi is Krisztusban ezzel a szelídséggel találkozhatunk, amikor igazán a szívünkig hatol az evangélium. Az Isten országának az alapja tehát ez a szelídség. Ebben lehet vele találkozni, ebben kereshetjük őt, ebben találhatjuk őt meg. És hogyha ezt most már az eszünkkel kezdjük felfogni, fölmérni, hogy ez így van, az a kérdés, hogy vajon ez a szívünkig is hat-e. És az önvizsgálat erre szolgál, ez a második fele az üzenetnek. Miből kell megtérnünk, hogyha megérint minket Jézus szelídsége? Mert minél inkább engedjük, hogy Krisztus szelídsége határozza meg az életünket, annál több dologra fog felnyílni a szemünk, a saját életünkre ránézve, és már nem mentegetni fogjuk magunkat, hanem azt fogjuk mondani, hogy Uram, irgalmazz. Rájöttem, hogy ebben és ebben és ebben megfogyatkozott az életemben a szelídség, és szükségem van arra, hogy érzékeljem, hogy nálad van a gyógyulás, hogy átéljem az önvizsgálat és az igazi bűnbánat útján keresztül, hogy te vagy az, aki meg tudsz menteni, te vagy az, aki újra föl tudsz építeni a szelídséget nélkülöző életből a szelíd életre. Pár példát fogok mondani, és néhány igét, amik ebben segítenek, ebben az önvizsgálatban, ahogy az úrvacsorához közeledünk. Miben van szükségünk megtérésre? Talán sokunknak van szükségünk megtérésre, változásra a gondolkodásunkban, a belső világunkban. Abban, ahogyan különböző gondolkodási mechanizmusaink vannak, sémáink vannak, ahogyan gondolkozunk emberekről is, ahogyan nagyon könnyen felébred bennünk az indulat. Ahogyan sokszor a feszültség ki is budjan, de ha nem budjan ki, érezzük belül, hogy ott van bennünk ez az indulat. A példabeszédek 14:30-ban ezt olvassuk. A szelíd szív élteti a testet, az indulat viszont rothasztja a csontokat. Nagyon kemény, igen. És amikor az indulat felnövekszik bennünk, és nem tudunk vele mit kezdeni, és mások felé irányul, helyzetek felé irányul, tehetetlenséget fejez ki, ezt mondja ez az ige, ez bennünket emészt föl, bennünket rothaszt meg, ellentétben a szelíd szívvel, amely pedig élteti a testet. Ez az első terület. És még egy bibliai példa eszembe jutott Péternek az esete, Máté 26-ban olvassuk a Getsemáné kerti jelenetben. Egy pedig azok közül, akik Jézussal voltak, a kardjához kapott, kirántotta azt, lesújtotta a főpap szolgájára, és levágta a fülét. Ekkor így szólt hozzá Jézus, tedd vissza a kardodat a helyére, mert akik kardot fognak, kard által vesznek el. Hogyha Jézus segít bennünket a változásban, az indulatosságból, indulatos gondolkodásból való megtérésben, segít a gyógyulásban, a fölépülésben, akkor nem leszünk provokálhatóak. Jó ezt kimondani, mert annyi minden tud bennünket provokálni, annyi minden próbál kiugrasztani a nyulat a bokorból, az indulatot kihozni belőlünk, hogy mi is van benned.
Olyan jó lenne lecsöndesedni, és ebben a tekintetben megállni és szilárdnak lenni, hogy én nem vagyok provokálható, mert szelíd ember vagyok, mert a krisztusi szelídség kezd uralkodni a gondolkodásomon, a belső világomon. Aztán ott van a beszédünk, példabeszédek 15:4. A szelíd nyelv olyan, mint az élet fája, a romlott pedig összetöri a lelket. Vizsgáld meg, ahogyan majd lépdelsz ki az úrasztalához, vagy csak csöndesen a helyeden maradsz, hogy hogyan beszéltél mostanában, és ez mennyire hordozta a krisztusi szelídséget, vagy éppen mennyire nélkülözte azt. Hogyan beszéltél a házastársaddal, hogyan beszéltél a gyerekeddel, hogyan beszéltél a szüleiddel, hogyan beszéltél a gyülekezeti testvéreiddel a munkahelyen, vagy egy tök ismeretlen emberrel, akit most látsz először, de mégis megítéled, és valami csúnyát mondasz rá, szeretetlenül és nem szelíden. Hogyan beszélsz akkor, amikor senki nem hallja, mert néha magunkban is tudunk indulatosak lenni, ülünk egy autóban, van egy helyzet, és senki nem hallja, és olyat mondunk, amit biztos itt nem mondanánk egymás előtt, de ott van bennünk, és egyáltalán nem szelíd. Hogyan beszéltünk mostanában, és hogyan szeretnénk, hogyha Krisztus szelídsége áthatná a beszédünket. Ahogyan egymáshoz viszonyulunk, ahogyan kijönnek a szavak, a gondolatok a szánkon. Aztán a harmadik terület az életvitelünk, a magatartásunk, a viselkedésünk. Csak néhány ige Efézus 4-ből. Kérlek tehát titeket, én, aki fogoly vagyok az Úrért, éljetek ahhoz az elhivatáshoz méltón, amellyel elhivattatok, teljes alázatossággal, szelídséggel és türelemmel, viseljétek el egymás szeretettel. Jakab 3. Kicsoda bölcs és értelmes közöttetek, mutassa meg a magatartásával, hogy mindent bölcs szelídséggel tesz. Filippi 4. A ti szelídségetek legyen ismert minden ember előtt. Kolossé 3. Mint Istennek szent és szeretett választottai, öltsetek magatokra könyörületes szívet, jóságot, alázatot, szelídséget, türelmet. Mint ha fel lehetne ölteni ezt a krisztusi ruhát, ezt a palástot, ami beterít, ami segít abban, hogy szelíden tudjunk jelen lenni különböző élethelyzeteinkben. A következő terület az Isten igének a hallgatása. Azt mondja Jakab apostol, szelíden fogadjátok a belétek oltott igét, amely meg tudja tartani lelketeket. Vizsgáld meg, hogyan hallgatod Isten igét. Most, ahogy itt ülsz, vagy ahogy reggel olvasod a Bibliát, vagy ahogyan bibliaórákon jelen vagy, hogyan hallgatod? Rögtön az önigazolás jut eszedbe, hogy ezt miért nem tudom tenni, amit olvastam? Vagy rögtön az jut eszedbe, hogy igen, én így csinálom, bezzeg mások nem? Milyen lélekkel hallgatod? Mennyire engeded, hogy hasson rád? Mennyire vagy nyitott és szelíd arra, hogy az eltaláljon, hogy formáljon, hogy ne magyarázkodj, hanem egyszerűen csak engedd, hogy hasson, működjön az életedben. Isten igéje élő és ható. Hogyha szelíden fogadjuk, akkor tud átformálni bennünket. Lehet, hogy ebben van szükségünk változásra, megtérésre. Következő terület az üldöztetés. Mert hogy nem csak távoli vidékeken üldöznek keresztény testvéreinket, hanem néha bennünket is érhet ilyen. 1 Péter 3. Ezt pedig szelíden és tisztelettudóan, jó lelkiismerettel tegyétek, hogy amivel rágalmaznak titeket, abban megszégyenüljenek azok, akik gyalázzák a ti Krisztusban való példás életeteket. Vagy Zsoltárok 35, mert nem jó szándékkal beszélnek, család dolgokat terveznek azok ellen, akik szelíden élnek a földön. Nagyon bátorító igék ezek. A következő terület az értelmetlen harcaink. Szerintem sokan vagyunk benne értelmetlennek tűnő helyzetekben, amikor azt érezzük, még amikor benne vagyunk, és mi is visszük előre ezt az értelmetlen folyamatot, hogy ezt nem kellene, ebből ki kéne szállni, de nagyon sokszor nem tudunk ezekből a helyzetekből kiszállni. Családban, munkahelyen, gyülekezetben. Titus 3-ban ezt olvassuk. Senkit se szóljanak meg, kerüljék a viszálykodást, legyenek megértők, teljes szelídséget tanúsítva minden ember iránt. Hányszor látjuk a saját gyerekeinket, unokáinkat, amikor egymással szívódnak, vagy az iskolában, vagy óvodában van valami veszekedés, és valami teljesen banális, hétköznapi dolgon összekülönbözik két gyerek, és kívülről nézve látjuk, hogy ez nem vezet sehova. Érezzük. És annyiszor vagyunk mi is, nem gyerekként, már felnőtt emberként is ilyen helyzetekben, amire Krisztus ránéz kívülről, és azt mondja, hogy kerüljétek a viszálykodást. Legyetek szelídek, legyetek megértőek. És ez jellemezze a ti életeteket és közösségeteket. A következő az erőszakosság területe. Ugye említettem az elején, hogy az erőszakosság kultúrája körbevesz minket, és sokszor ez bennünket is megkísért.
erőszakosság, valaminek az elérése érdekében, vagy valaminek a kikényszerítése érdekében sürgetünk dolgokat. Nincs itt az ideje, és olyat várunk egymástól, amire az a másik még nem érett meg. Gyerekünktől, unokánktól, párunktól, gyülekezeti testvérünktől, és ütjük a vasat, hogy neked ilyennek és ilyennek kéne lenned, és változz már meg, és már itt az idő. És erőszakoskodunk egymással, holott szeliden kellene a másikhoz viszonyulni, engedni, hogy Isten lelke és igéje elvégezze a maga munkáját a maga idejében. És hadd mondjam el ennek a párját is, ezt nemrég tanultam valakitől, hogy nem csak másokkal lehetünk ilyen sürgetőek és erőszakosak, hanem önmagunkkal is. És Isten igéit int bennünket a szelídség kapcsán. Hogyha komolyan vesszük azt, hogy szeresd fele barátodat, mint magadat, ugye ez azt jelenti, hogy magunkat is el kell fogadni és szeretni kell tudni, Isten szemével látni magunkat, értékesnek, drágának, akkor ez azt jelenti, hogy magaddal szembe se légy erőszakos. Ne sürgesd magadat, és ne ród fel magadnak, hogyha valami még nem történt meg az életedben, Isten el fogja végezni. Fohászkodj érte, imádkozz érte álhatatosan, de ne gyötörd magadat, ne akard kifacsarni magadat, hogy olyasmi történjen veled, aminek még nincs itt az ideje, amire nem vagy még kész. Az utolsó előtti ebben a felsorolásban a helyes önértékelés, amiben mindannyiunknak van szükségünk változásra, megtérésre, hogy se alávalónak ne tekintsük magunkat másoknál, se följebb valónak. Sőt, azt mondja az ige, hogy egymást tekintsétek többnek magatoknál, és így tekintsetek egymásra. És ha ezt kölcsönösen végezzük, akkor helyére billen az önértékelésünk, és úgy fogjuk látni egymást és magunkat, ahogyan Isten is lát. És végül az utolsó az erőszakos misszió. És amikor ezt leírtam, akkor gyorsan idézőjelbe tettem a missziót. Mert hogyha erőszakos, az nem misszió. Tehát mit értünk erőszakos misszió alatt? Azt, amikor a Bibliát baseballütőként használjuk. Tehát amikor egymást próbáljuk fejbeütni vele, üldözzük egymást vele, és azt mondjuk, hogy na mi most rendet teszünk. Na, itt majd a Bibliával, az igével, a mi kezünkben itt jó helyen van, mi ezzel rendet fogunk tenni. Amikor úgy próbálunk hatni egymásra, hogy na, én biztos meg tudom változtatni a másik embert, én biztos meg tudom győzni. Az a helyzet, testvérem, hogy egy ember a másikat nem tudja meggyőzni valójában. Szembesülnünk kell ezzel a ténnyel. Viszont ez örömhír is, mert ez azt jelenti, hogy mégis lehetünk eszközök Isten kezében, és az az igazi misszió, amikor eszköz vagy az Úr kezében, és engeded, hogy Isten lelke formálja azt a másik embert, és nem te fogod beleverni a fejébe a Bibliával, a baseballütővel, hanem Isten lelke fogja benne elvégezni. Mindezekből a megtérés, amiket most felsoroltam, nem azt jelenti, hogy csupán kesergek a bűneim felett, és hogy jövök ki az úrasztalához, azt mondom, hogy hát igen, magamra ismertem, hát most mit kezdjek ezzel? És egyre kisebb pontnak érzed magad. Nem ez a cél. Isten nem ezt munkálja bennünk. Hanem amikor rádöbbenünk dolgokra, kimondunk dolgokat, hogy igen, ez van az életemben, akkor hozzá kell tenni a másikat is. Engedni, hogy Isten formáljon. Engedni, hogy változtasson. Engedni, hogy minden vadságunkból, a szívünk minden vadságából, elvadultságából, az ő szelídségével formáljon bennünket, változtasson minket. Azt mondja Jézus Máté 11-ben, vegyétek magatokra az én igámat, és tanuljátok meg tőlem, hogy szelíd vagyok, és alázatos szívű, és megnyugvást találtok lelketeknek. Figyeljétek meg ezt a szót, hogy tanuljátok meg tőlem. Ezek szerint lehet tanulni a szelídséget, a szelídség útját. Lehet Jézustól tanulni, lehet tőle leckéket venni ebben, lehet helyzetekbe kerülni, amikor Isten lelke Jézus által tanít bennünket, vezet bennünket a szelídségben. És ez egy folyamat. Egy nagyon erős bibliai példa jött elém, Mózesnek az esete. Akiről sok mindent tudunk, az egyik legismertebb bibliai szereplő, és találtam egy igét, ami eddig elkerülte a figyelmemet, vagy lehet, hogy olvastam, de valahogy törlődött. A 4 Mózes 12-ben ezt olvassuk Mózesről. Ez a Mózes pedig igen szelíd volt, a földön élő minden embernél szelídebb. Nem tudom, ti hogy emlékeztek Mózesre, hittanórákról, meg istentiszteletekről, de nem az jut róla eszünkbe, hogy a legszelídebb ember a világon. És mégis eljut egy pontra, amikor a Biblia ezt írja le róla. Miért? Honnan jön Mózes, hogy idáig jusson? Például onnan indul Mózes nagyon mélyről, hogy megöl egy egyiptomit, agyoncsap egy egyiptomit, és még gondosan el is ássa a homokba. Erről a jelenetről nem az jut eszünkbe, hogy ő a világ legszelídebb embere. Aztán talán az is bevillan nekünk, hogy jön le Mózes a hegyről, lenéz, és látja az aranyborjút fényleni, a bálványimádó
ünnepséget, és hozza a kőtáblákat, és ránéz erre a népre, a bálványimádásra, és annyira mérges lesz, hogy oda csapja a kőtáblákat, és azok ripityomra mennek. Ez egy szelíd ember képe? Ekkora indulattal? Nem mondanánk. És mégis abban a 3x40 évben, összesen 120-ban, 3 életszakaszban Isten lépésről lépésre formálja Mózes szívét. És eljut odáig, hogy végül nem magáról mondja, hanem az írás mondja róla, hogy az összes ember közül ő volt a legszelidebb. Miért? Hogy lehetséges ez? Nyilván megmaradt az alaphabitusa, volt benne impulzivitás, volt benne néha indulat, és mégis tudott szelíd lenni, mert Istennel kapcsolatban volt a szíve. Azért, mert közösségben volt az Úrral, mert figyelt rá, mert az Úr szavát közvetítette a nép felé. Azt gondolom, erre vágyunk mi is, hogy így formáljon minket. Amikor valaki kihoz a sodrunkból, amikor oda csapjuk nem is a kőtáblát, de valamit, és az összetörik, és érezzük, hogy nem vagyunk szelidek, imádkozhatunk ezért, hogy Mózessel együtt formáljon bennünket is az Úristen, hogy legyünk szelidek. És végül itt áll előttünk Jézus ígérete, aki azt mondja, hogy boldogok a szelidek, mert ők öröklik a földet. Azt gondolom, hogy az egyik legkülönlegesebb ígéret ez a boldogmondásokban. A többi is gyönyörű, csodálatos, de ez valahogy nagyon különleges, hogy azt mondja, hogy ők öröklik a földet. Mert azt gondoljuk magunkban, hogy hát nem azok öröklik a földet, akik nagyhangúak, akik hatalmasak, akik nagy pénzekkel rendelkeznek, akik befolyással vannak az életünkre, a tiédre, meg az enyémre is. Akár akarjuk, akár nem. Akik sokszor meghatározzák a gondolkodásunkat, hogy mi mit vásárolunk meg a boltban. Nem azok öröklik a földet, akik a legnagyobb katonai erővel rendelkeznek, nem az övék a hatalom. Azokkal szemben, akik szelídek és gyámoltalanabbak. Jogos kérdések, de testvérem, Jézus nem földi értelembe vett pozíciók elosztásáról, nem hatalmi játszmákról, vagy nem kisstílű politikai osztozkodásról beszél, hogy kié lesz egy állás, kié lesz egy pozíció, mondjuk itt Magyarországon egy üzlet, kié lesz egy közbeszerzés, kié lesz egy bársonyszék, kié lesz egy püspöki tisztség, kié lesz egy kerület, egy város, egy ország, nem erről van szó. Jézus nem erről beszél. Amikor Jézus azt mondja, hogy föld, öröklik a földet, akkor ennek teológiai, sőt eszkatológiai jelentősége van. A végidőkről, az örök életről, a végtelenségről szól ez. Arról a kincsről, amit itt nem kaphatsz meg, viszont Jézusban az örök élet által mégis elnyerheted. Az eljövendőről, az örökkévaló örökségről van itt szó. Egy másik nagyon erős bibliai példát hadd csatoljak ehhez, Ábrahámot, aki emlékeztek, amikor a Lóttal nagyon közel vannak egymáshoz, és feszült helyzet alakul ki a pásztorai között, és elhatározzák, hogy ketté válik az útjuk. És Lót pillanatokat kiválasztja a legjobbat. Arra néz, ott látja, hogy folyik a folyó, zöld a vidék, azt mondja, én arra megyek. És engem rendkívül megrendít az a szelídség, ahogyan Ábrahám ebben a helyzetben jelen van. Hogy nem csak patáliát, hogy nem kéri ki magának, hogy mégiscsak én vagyok az idősebb, mégiscsak én vagyok a tekintélyesebb, miért nem én választok? Azt mondja, választ te. Ha te erre mész, én arra megyek. Mekkora szabadság van ebben, mekkora szelídség, mekkora alázat, mekkora fölfelé tekintő bölcsesség van ebben. És Ábrahám egyáltalán nem esik kétségbe attól, hogy Lót a Jordán vidékét, a jobb földet választja. Mert tudja, hogy itt nem arról van szó, hogy kinek hány fűszála lesz, hogy kinek hány vízcseppje vagy forrása lesz, kinek hány állata lesz, hanem többről, az örökkévaló földről, az örökségről. Mert miután ez a jelenet lejátszódik, ezt olvassuk az igében, a Genezis 13-ban. Az Úr ezt mondta Ábrahámnak, azután, hogy Lót elvált tőle. Emeld föl tekintetedet, és nézz szét arról a helyről, ahol vagy, északra, délre, keletre és nyugatra. Azt az egész földet, amelyet látsz, neked és a te utódaidnak adom örökre. Mondom, nem fűszálakról, nem legelőkről, nem állatokról, nem vagyonról van itt szó. Nem arról, hogy ki a nagyobb májer, hanem arról, hogy ki az örökség. Hogy ki az örökkévaló örökség. Hogy ki az örök élet. Hogy ki a menny. Hogy kié az az ígéret, amit Ábrahám és az ő utódai, és az ő leszármazottai, és az egyházban is mi mindannyian kapunk most már Krisztusban. Ez a nagy kérdés, hogy mi az, amire vágysz most? A kézzelfoghatóra, a pillanatnyi örömre, a gyorsan megszerezhető pozícióra, vagy az örökké valóra, az ígéretre, amit most megkaphatsz az Úrtól.
Az elején a megszelídített vadló képét hoztam elétek, és most zárásként egy másik képet is hozok, amit elém hozott az Úr. Képzelj el egy elvadult gazos kertet. Akik nagyon gondos kertészek közületek, azhoz nehezebben fog menni, mert mindig lenyírjátok a füvet, kigyomláljátok a virágokat, de tegyük fel, hogy van egy kertünk, ami egy ilyen gazos kert, egy elvadult kert, és nagy terveink vannak vele. Szeretnénk rá házat építeni, hosszú távú terveink vannak, és szeretnénk ott letelepedni, ott élni, gyönyörködni mindabban, ami majd ott kinő. De mi az első, amit tennünk kell? Nyilván nem kezdünk el házat tervezni, hanem először kiírtjuk a gazt, először kiírtjuk a bozótot, a tüskés ágakat, levágjuk, kidobjuk, konténerbe tesszük, elszállítatjuk, kapálunk, írtunk, pusztítjuk a bozótot, ez az első lépés. Jeremiásnak azt mondta az Úr, hogy írts, pusztíts, gyomlálj, és csak utána mondta, hogy ültess, hogy plántálj. Ahhoz, hogy valami fölépülhessen az életedben a szelídség útján, először valaminek ki kell írtatnia. És ez a mai alkalom erre a kettőre ad lehetőséget. Hogyha hiány vagy a szelídségnek, én is sokszor hiány vagyok a szelídségnek, ha hiány vagyunk ennek, akkor kérjük az Urat, hogy mutassa meg, hogy Krisztusban hogyan kaphatunk szelídséget. Hogyan tanulhatjuk meg tőle, hogy mit jelent szelídnek és alázatos lelkűnek lenni. És ő kész lesz arra, hogy kigyomlálja a szívedet, a szíved vadságát, és elkezdjen ültetni, elkezdjen plántálni, elkezdjen felépíteni valami újat, ami a krisztusi szelídség útja. Ő vár most bennünket, a szövetség, a közösség és a fölépülés, a gyógyulás asztalához. Gyertek, éljünk a lehetőséggel. Ámen.